Nem áll! Jól megy. Nem áll, Krisztián! Anyu, nem magad a Krisztián! Vegyem már. Nem, vagy szíved. Tényleg? Színál! Álld már kicsit! Yes. Képes. Micsoda? Á, nem. Van csajos, Krisztián. Mennyi lenne? Nem, itt nem. Én nem mekkorának látszanak a gombok. Anyád is megmutatszik. Hát, árnyékban. Krisztián! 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 Tessék. Nem áll, Kriszti, most még engem kamerázni állandóan. Figyelj, de most meg viszont teszi a fejét. Nem miért kell? Persze, amikor szedje meg izét, a fényképezte. Örülj neki, valaki lefényképezte. Úristen, baj ma. Megszólalt. Rátak a másik oldalra. Nem vessi, meg kicsúszik a szalám az oldal. Anyád.